Sziasztok! A mai videóban filmezéssel fogjuk kezdeni. Ma én előre bekapcsoltam, és még ti is fogtok hallani, meg nézd is. Beállítom nektek a telefon. Bele a szívószál egészségünkre. Nagyon extra. Ez a málna íz, a vaníliafagyival, meg ezzel a roppanossal. 10 percig. Nézzük a kövét. Ehhez kell babapiszkolta. Csinálunk 2. És kell hozzá fehér csoki. Körbeforgatjuk. Most mehet bele a szám. Így néz ki. És ráöntjük a csíkokat. Én vettem hozzá fehér színű. Jó, ennyi volt a tévézés. Én szerintem ennyi elég volt, mert még ez végén még túlzás lesz. Kikapcsoljuk a tévét. Amúgy van nekünk új tévék, úgyhogy ez az új távnyitó amúgy, és kikapcsoljuk a tévét. Mindennel teljesen jó, de nem fogunk ki. És azt sem tudom, hogy mit tudja. Most azt sem tudom, hogy mit fogunk csinálni, mert még ki se gondoltam, hogy mit csináljunk ebbe a videóba. Annyira izéltem a videó miatt, hogy erőszakba kerültem. Hát, nézzétek, itt a támogató, ezzel kell kikapcsolni, bekapcsolni, ez valami, ezzel kell irányítani a távirányítót, még ez a közep, ezt az oké, ezzel lehet így fel, nem tudom, hogy ezzel lehet felhangosítani, ha így felnyomod, akkor felhangosítál le, akkor lehangosíti. És itt lehet nézni a tévén, itt lehet YouTube-ot nézni, meg Netflixet, ez a 2, nem tudom, hogy mi, és én a távirányító. Még sok mindent nem is tudok lóra, mert csak máma hozta ki dél felé, és ott ennyi volt ez a videó. Remélem, hogy tetszett. Ha tetszett ez a videó, írjátok meg kommentben, és sziasztok! Megkérem a bokámat, kapcsolja ki.